Sziasztok gyerekek, Dani vagyok, és ez egy unboxing videó lesz. Méghozzá a fülhallgatómról, amit most kaptam. Ott van az a piros, de amúgy nem piros, hanem fekete. Hát nézzük. Tehát ugye igazából még dobozban van, ugye, és most kibontjuk. Ha minden igaz, ez egy szólj le, vagy nem tudom, hogy nem tudom, hogy kell mondani, komolyan mondom. Tehát igen, megszokott módja, így van benne. Itt is módja, hát nem tudom, mi piros, nem baj, tök mindegy. Tehát nem tudom, ez hány méteres. Várjatok. Szép. Hát jó van, igazából jó nagy. Így ekkora, mindegy. Ezt félre is raknám. És akkor van ugye maga a fülhallgató. Mi az utolsó. Elfért. Igazából ilyen színen közül lehet választani. Ilyen kéket, vagy a feketét, vagy a kéket, vagy a fehéret akartam. De nem volt. A fehérre nem tetszett, mert szokos volt. A kék meg nem volt sajnos, úgyhogy feketét választottam. Igen, hát jó. Mindegy, mint a tartásra beszerült. Hát így van benne. Igen. Majd mindjárt megmutatom. Hát igen, ilyen, és várjatok. Az benne egyes, kettes, egyes, kettes. Igen, ez pont jó, hát így áll. Nagyon szveg. Jó. Yeah. Mindegy. Isten hülyeskedtem. Hát akkor ugye ilyen. És így. Ilyen piros. Hát ennek a videónak vége, hogy tetszettek, akkor és lájkoljátok, vagy iratkozzatok fel, vagy jelöljetek be Facebookon. Úgy vagyok fent, hogy Dani Balog, én buszon vagyok, én szemüvegbe. Betaláltok. Sziasztok!